Mer... De, itt van benn. Itt van benne a góriás. Köszönjük neki. Jó, hát ne szerintem inkább hagyj. Főleg ilyen csinálni, hallod? Inkább menjünk ki. Becicset, vagy. Hello, Baló. Na, mehetünk, nem? De nem baj, itt a tisztát. Bemegyünk, itt van az a Rokus kórház előtt a motoros, és akkor már együtt meg tudunk menni. Most robogós hozzá nekünk a kaját, hogy én Merci, az dagadt és le van szarva úgy, ahogy van. igen, kis szó. Vágod, csó! 94! Hoztam egy kis dabos, palatos, csak is győrjédes. Vigyázz, ne osztok neki! Az oszlopok, én erre vigyázok, az oszlopok. Ezek a pénzem már A Ricsi bemegy a boltba, hozza a zabot. Azt benn volt a Merci, Angyalföldön vagyunk, partizunk, megittunk már pár helyeken. Óvatosan ittuk meg, ne tudunk én, mert jönnek jardok. Jönnek a kóborlók, akkor végünk van gyerekek, múltkor jött az egész flotta. Ügyel megjósodta. Mindjárt lenyomja a party time-ot. Na, most egy picit pihen a brigantisom, a Ricsi eszi a zabot. Aztán partizunk tovább. Csomit csát. Veszélyes ez az Angyalföld, mi Góri? Ez a zabot. Eszem én is. És minden meg. Habzsidős. Jében. Nagyon sok. Megesszük ezt gyerekek, és akkor halálra zabáljuk magunkat. Hát reméljük inkább halálra is. Sziasztok!